Buenos días, señoras, señoritas, chicos y chicas. Ez az Andrews City Live vasárnapi Twitch adása. Remélem mindenki jól hall és lát mindent. Szóval idáig is eljutottunk, hogy akkor most a Tropico 6-ot fogom nektek streamelni. A Tropico 6 egy viszonylag régi játék, viszonylag régi, hát 3 éves, már 2021-es darab. Maga a franchise az nagyon régi, és azt lehet mondani, hogy gyakorlatilag a 90-es évek óta ennek nem kopott meg a fénye, ami nagyon nagy szó, mert nagyon sok sorozat esetében, például Heroes of Might and Magic is bizony megélhettük azt, hogy elcsinálták, finoman szóval elkurvult a sorozat, de a Tropico az tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy konstansan megtartotta mindegyik rész a maga báját, El Presidentét, aki vasmarokkal és remélhetőleg jó gazdasági érzékkel megáldva irányítja az ő kis banán köztársaságát, akármelyik korszakról is legyen szó, hogy a játékban 4 különböző korszakot lehet játszani, és hát ezzel kapcsolatosan akkor most kezdenénk egy új kampányt. Van egy olyan kiegészítője a játéknak, hogy Tropico Shores, ami nem olyan régen jelent meg viszont, és ez azt ígéri, hogy különböző luxus hajókat, villákat lehet építeni, és sokkal jobban ki lehet fejezni, hogy El Presidente milyen luxus körülmények között él. Úgyhogy akkor ezt fogjuk elkezdeni, ezt a Tropical Shores nevezetű játékot, Yacht for El Presidente, vagyis Jaktok El Presidentének, és a legelső korban fogunk kezdeni. Mit is kell elmondanom a Tropicóról? A Tropicóról azt kell elmondanom, még mielőtt elkezdenék, hogy bizony ezt a játékot el lehet veszteni. Azért lehet elveszteni, mert ez a Calypso Gamesnek a terméke. Szóval a Calypso Gamesnek olyan játékai vannak, mint a Dungeons 4, a Railway Empire 1-2 és a Tropico 6. És bizony mind a 3 olyan játék, hogy el lehet veszteni, és sok álmatlan órát tud okozni. Úgyhogy nem vagyok biztos benne, hogy akár normál fokozaton sikerül ezt végignyomni, de azért igyekezni fogok legjobb tudásom szerint ezt megcsinálni, és hogyha nem, akkor igyekszem nem nagyon magamba zuhanni. Ez egy olyan kompetencia, amit még fejlesztenem kell. Kevés dologgal lehet fölnyomni az agyvizemet, meg idegessé tenni, de azt, hogyha elveszítem a játékot, akkor igen. És itt a számítógépes játékokra gondolok, elsősorban, ha társasjátékban vesztek, akkor azt sokkal könnyebben viselem. Kezdjünk is akkor neki a küldetésnek. Governor, we have received another letter from Lord Windham. And these days started out so well. What does he want? Shellfish and pearls for the crown. Apparently there will be some huge Hey, how are you? Coincidentally, wants a new crown and to boast with selected delicacies from every colony. The voice is okay. Pearls, I am fine, thank you. Don't they have their own island where they can comb the waters for those? Why do they want to be confused with It is a little bit cold here, but okay. Spangled in pearls? Governor, don't forget Thank you very much. correctness. I am always correct, Penultimo. Politically or otherwise. You are absolutely no Definitely. correct, Governor. I personally would have thought of coconuts instead of shellfish, but what can we do? What shall we I think I can bring some summer to this cold weather via Tropico 6 gameplay. This would draw the anger of the crown towards Tropico. Maybe we should concede and find a quick way to gather some shellfish and some pearls. We can use the remaining pearls for our own purposes. Oh, wouldn't it be nice to be independent? I should work on that. But fine. Na, akkor hozzunk egy kis nyarat ebbe az őszbe a Tropico 6-tal.
Muchos smooches. és az lesz a feladatunk, hogy kagylókat és igaz gyöngyöket gyűjtünk. Igen, a pearl lesz az igaz gyöngy. It's my glass. Jó, akkor kezdjünk neki. So, the crown wants shellfish and... Let's see. Értjük a poént. Now, this idea looks like an Az első feladat az nagyon egyszerű, kell, hogy legyen egy ilyen residentál bótunk, ez új épületként került be a játékba, és ezzel 2000 pénzt fogunk kapni. Na most, még mielőtt elindítanám a játékot, tehát most a Colonial Age-ben vagyunk, tehát a kolóniák korában. A kolóniák korának az a szabálya, hogy itt bizony még nem független, a kis banánköztársaságunk, hanem függünk az angol királyságtól, azt hiszem, vagy talán valamelyik királyságtól, egyébként ez teljesen mindegy, az a lényeg, hogy a végére le kell válnunk, de amíg leválunk, addig azért hosszú idő fog eltelni. Most 6 évünk van arra, hogy teljesítsük ezt a leválást, hogyha nem válunk le, akkor meg kell hosszabbítani valahogyan ezt az időt. A Tropico esetében nagyon csábító az, hogy pörgessük a játékot, de ezt lehetőleg kerüljük el. Én már nagyon sokszor belefutottam abba, hogy elkezdtem pörgetni, és aztán hirtelen begyúrsultak az események, és akkor aztán feje tetejére állt minden. Szóval most szépen komótosan induljunk neki. Egyelőre ugye itt van nekünk a kis hajónk, amelyik hozza be a termékeket, ugye itt ő végzi az exportot is, és az importot is. Most első körben csak annyi a feladatunk, hogy legyen egy ilyen residential boatunk, amit mindjárt meg fogok keresni, mert egyébként még nem tudom, hogy hol van, de én gyanítom, hogy vagy a turizmusnál, vagy pedig itt a decorationnél. Itt van, Residential Boat, oké. Na most az az első dolog, hogy meg kell venni a blueprintet. Ez önmagában már ugye egy nehézséget jelent, ugye meg kell venni magát a találmányt, ez 1000 pénzbe fog kerülni, ezt megvesszük, és akkor meg tudjuk építeni ezt a Residential Boatot, mondjuk úgy ide. Aztán majd úgy is megépítik, közben pedig elkezdi az ember akkor kikémlelni, hogy mi az, amit mi termelünk. Jelen pillanatban kukoricát, itt van a kis palotánk, El Presidente palotája, most még függünk a királyságtól, és itt pedig van nekünk egy olyan házunk, ami építi az épületeket, ez lesz a Construction Office, ez építi az épületeket, ezek pedig a munkásokat fogják adni nekünk. Illetve itt vannak alapvető házak, már kaptunk is egy feladatot, a kolónia korában az a feladat, hogy próbáljuk meg egyensúlyozni a forradalmárok és a függő, akiktől függünk a korona között. Most ebben az esetben, hogyha termelünk kukoricát, akkor a forradalmárok jobban fognak szeretni minket. Szerintem mondjuk csak az elején magyarázom ilyen részletesen, utána már mindenki számára egyértelmű lesz, de lehet, hogy többen játszottatok is már Tropicót, úgyhogy ez majd mindjárt meg is látjuk, azt mondja, hogy a plantation, és nézzük, hol van kukorica. Jó, ez elég jó föld van itt a kukoricára. Hát, most ide is tehetném, de ide inkább terjeszkedni fogok, úgyhogy akkor bevállaljuk ezt a 80%-ot. Az már azért eléggé jó, hogyha 80% a termés. Várunk egy picit, és akkor közben szerintem én az utakat azért elkezdem építgetni. Azzal haladjunk. Egyébként lehet ferde utakat is építeni, majd mindjárt ferde utak is jöhetnek.
és ha jól látom, ez egy nagyon pici sziget, de valószínűleg, hogy a többi szigeten is lehet majd terjeszkedni. Itt egyébként akár gyorsabban is meg tudnám építeni, hogyha akarnám. Most mindenképpen kéne létrehozni egy export utat, egy kereskedelmi utat a koronával, és akkor az még kitolja az időnket 18 hónappal, plusz 2000 pénzt is adni fog nekünk. Jó, exportálás, nézzük is. Egy darab export utunk van. Hát mi az, amit akarhat a korona? Ez azért egy jó kérdés. Egyrésztről ugye van nekünk egy ilyen export utunk, és akkor mit tudunk termelni? A korona az azt mondja, hogy akar mondjuk szenet, kávét, aranyat, tejet, gumit és rumot, de a rumot azt annyira nem akarja, pedig a rum az általában értékes szokott lenni. Jó. Nézzük meg először a lehetőségeinket, mielőtt aláírunk egy szerződést, azért ez nem egy haszontalan dolog. Tehát azt mondtuk, hogy kávé. Ha kávé, akkor itt kiválasztom a kávét, és nagyon jó, mert itt van kávé ültetvény, csak olyan nagyon picurka, de hogyha már ide teszem, akkor már mindjárt jobb, ez a 89% már egészen elfogadhatónak tűnik. Hello, how are you? Have you ever played with Tropico 6? És akkor most egy kicsit pörgessük. Na. Egy. És akkor szépen alá is írunk egy szerződést a kávéról. Igazából szerintem a közepeset fogom választani, és amennyiben ezt teljesítjük, akkor fog meghosszabbodni a mandátumunk. Gyerekek, jó lenne, hogyha most már elkezdenétek építkezni, mert így nem leszünk jóban. Jó, kimennek, megépítik villámgyorsan, villámsebességgel ezt, és a Residential Boatot is, 2000 pénzbe a kincstárba, majd mindjárt kiderül, hogy ezt a lakóhajót mire lehet használni. A mesterséges korallzátonyon kell, hogy legyenek gyöngyhalászok, illetve lakóhajó, illetve kell, hogy legyen egy mesterséges korallzátonyunk. Na, ez izgi, hogy mit akarnak itt. Melyik a mesterséges korallzátony? Szerintem ez úgy mind a mesterséges korallzátony, de majd mindjárt meglátjuk. Gyöngyhalászok, azok szerintem egyébként elég értékes termékek lesznek. Itt van a Pearl Drivers, megvesszük a blueprintet, és akkor meg is tudjuk ezt építeni. Most azért egyébként itt a nagy építkezésben már nem ártana rögtön ránézni arra, hogy mi a helyzet a munkaerővel, mert mind a munkaerő hiánya, mind pedig a munkanélküliséggel be lehet ezt szívni. Jó, már el is kezdtünk kukoricát termelni, ami azért jó, mert akkor jobban fognak szeretni minket a forradalmárok. Még egy küldetés. Csökkentsük a munkanélküliséget 7%-ra. Jó, ez szerintem elég egyszerűen úgy fog majd megvalósulni, hogy ezeket megépítik, és az emberkék pedig ide elmennek. Itt az a szerencse, hogy nagyon nem kell közlekedést építeni, mert ezek el fognak tudni maguktól is jutni. Sikerült teljesíteni ezt a küldetést, vagy 2000 pénzt kérünk, vagy az, hogy 10 darab migráns jöjjön be, forradalmi migráns. Egyelőre még választanám a 2000 pénzt. Még túl korai lenne az, hogy leváljunk a koronától. Yes, it is. Tropico keep me warm.
or not only the Tropico, but it is another story. Jó, és akkor itt kéne most kávét termelni. Jön a hajó, ez azt jelenti, hogy most majd akkor kereskedni fog velünk. Let's trade. És itt vannak különböző fejlesztések, amiket ki lehet oldani. Hú, nézzük csak, büntető kolónia, de nekünk nem ez kéne, hanem ez, ami fejlettebb kereskedelmet tesz lehetővé, viszont hát meg fogja emelni a doknak ennek a fenntartási költségét 50%-kal, de ez még talán hagyján, viszont 5%-kal gyorsabbak lesznek a hajók. És ugye, hát majd az kéne, hogy valahol egy ilyen research labet építsünk. Rengeteg épület van a játékban, már alapból rengeteg épület volt, de így aztán még inkább. Mert minden egyes kiegészítővel átlagban ilyen 8-15 új épület jött be, úgyhogy így aztán igencsak bőséges a kínálat épületekből. Kereskedelemmel az lesz a helyzet, hogy még egyelőre semmit nem exportáltunk, de még most fogunk elkezdeni termelni. Megépítettem én ezt a gyöngyhalászatot, de akkor ezek szerint nem itt kell, hanem valahol máshol lesz ez a mesterséges sziget. Na majd kiderül. Viszont az a kérdés, hogy termelnek-e itt igaz gyöngyöt, és termelnek, ami azt jelenti, egyébként ezt át lehetne állítani úgy, hogy ne csak igaz gyöngyöt, hanem kagylókat is termeljenek. Úgyhogy most pörgethetjük, szerintem. Építsünk egy könyvtárat. A könyvtár az arra fog kelleni, hogy tudjunk kutatásokat végrehajtani. Egyébként nagyon jó ebből a szempontból, hogy a játék az vezet is. Itt a könyvtár nem olcsó, de ez mindenképpen kelleni fog. Tulajdonképpen mindegy, hogy hova, de akkor legyen ide. Arra nagyon kell vigyázni egyébként, hogy ne fussunk ki a pénzből, és hát a forradalmat azt majd úgy lehet megcsinálni, hogyha elérjük az 50%-ot, azt hiszem. De most jelen pillanatban sem a királypártiak, sem pedig a forradalmiak nem nagyon támogatnak bennünket, ami nem jó. Egy kávé ültetvény, egy kávé csomag már elment, ami azt jelenti, hogy a 2550-ből 500 már megvalósult. Hát reméljük, hogy nem túlságosan nagy szerződést írtam alá. Még jó, hogy nem a legnagyobbat, mert akkor kifuttattunk volna az időből. 4 év, 4 hónapunk van. Oké. Hú, lehet, hogy jobb lett volna random blueprintet választani. Ennye-bennye. Jó, ezt itt betöltik. És akkor innentől kezdve tudjuk majd ezeket. Elvileg akkor ez knowledge-et fog majd termelni. Építsünk egy kalózkikötőt, hogy tudjunk ezzel pénzt szerezni. Jó. Jöhetnek ide még házak. Ezeket itt mind föl kéne számolni. Mert ezek semmiképpen sem jók ide. Ez a 3 év 10 hónap, ez annyira nem
faintos. Hú, és még nagyon messze vagyunk ettől. Jó. Akkor legyen az, hogy gyorsan aláírunk egy másik szerződést is, hogy ki ne fussunk az időből, mert így ezzel azért itt nem lesz nagyon jóban. Itt ugye egyelőre csak a koronával tudunk kereskedni. Aláírunk egy másik szerződést, és akkor nézzük így tovább. Most egyébként én még azt nézem, hogy lehet, hogy bányát is lehetne építeni, de azt talán még egyelőre, de itt van bánya. És itt nincsen semmi gyakorlatilag. De van, ahol majd lesz arany. Nem, sehol se. Sehol se. Nézzük csak. Na. Tehát bánya. Sehol nincsen arany. Vas, szén. Jó, akkor itt van egyedül. Itt van egyedül szén, de az nagyon messze van. Jó, a 36%, már kicsit jobb. Ez komoly. Már meg is támadnak a kalózok. Akkor viszont valamit kell ezzel kezdeni. Igen, gyorsan egy ilyen pirate cove-ot. És akkor ezt úgy jó is lenne, hogyha gyorsan föl is építenétek. Ezzel gyorsan meg lehet oldani ezt, hogy fölépítsék. Viva la revolución! Together? Jó, egy random blueprintet kérek szépen. Hol vannak a kalózok? Nem látom. Hogy megtámadtak, az biztos. Jó, viszont ez a küldetés, ez meg lesz. Aha, itt vannak. Ó. Az anyukádat, azt megállj. Jó, akkor kapni fogsz a pofádra, az biztos. Legalább valamilyen szinten. Vannak benne? De vannak. De majdnem biztos, hogy le fognak valamit bombázni. Nah. Pirates here! És itt is vannak. Jó, közben sikerült ezt teljesíteni. Hát úgy látszik, hogy akkor ide katonák kellenek, hékás. Csak ez meg ugye pénzbe kerül, és ráadásul hova rakom le, de ide mondjuk le tudom rakni. Gyorsan fölépítjük. Most lenyomják a kávé ültetvényeket, na majd mindjárt meglátjuk. Aha, már mennek ki. Haha, jó van, már pusztultok. Építsünk egy tavernát. Közben már 60%-os támogatottságunk. Csak a pénzünk fogyott el, de azért nem para a dolog. Mielőtt még ezt kifosztanák. Jó, annyi. Győztünk. És akkor ezzel ők meg is vannak. Itt pedig majd lehet különböző dolgokat lootolni. Hát szerintem próbáljuk meg ezt a treasure huntot, és induljatok neki egy kis pénzt szerezni. Jó. Ezeket még itt mind föl kéne számolni.
és azt mondták, hogy még egy kocsma. Hát abból jó lesz 2 is, hogyha van. Közben már egyre többen vagyunk. Na nézzük meg ezt a népességet, mi a helyzet ezzel. 18-an vannak fedél nélkül, 15-en munkanélkül. 31 az átlagos boldogság, ez nem túl magas. A legalacsonyabb pedig a vallással való boldogság, ami azt jelenti, hogy építeni kell majd egy kápolnát, itt még katedrális nem lehet, csak kápolnát lehet, és utána lehet látni, hogy míg a magasabb, ami már, hát még mindig nem magas boldogság, az, ami az egészségüggyel jár, utána az, ami a szórakozással, és a biztonsággal, amiatt, hogy építettük ezt az erődöt, meg egészen elégedettek, ez jó, ami azt jelenti, hogy egyébként akkor jó gondoltam az előbb, hogy egy ilyen kápolna az mindenképpen kelleni fog, mondjuk hova tudom lerakni, mondjuk ide még elfér. Ez egyébként egy baromi összetett játék, tehát ilyen kis, nagyon úgy tűnik, hogy ilyen kis vidám, meg chillezzene, latin zene, latin életérzés, de borzasztóan összetett, és nagyon sok mindenre kell figyelni, és amúgy könnyen be lehet bukni. Tehát akár azzal, hogy megtámadnak a kalózok, később majd a felkelők, vagy idegenhatalom, akár azzal, hogy amikor már elprezidente leszünk, akkor kidobnak a választásokon, vagy, és a harmadik és leggyakoribb, hogy kifogyunk a pénzből. És most ezt kéne elkerülni, mert a pénzünk viszont vészesen fogy. Ugye ahogyan egyre több lesz a fenntartási költség, úgy, ahogyan egyre növekszünk. Jó, kérek szépen akkor 2000 pénzt. És le kéne csökkenteni 7%-ra a munkanélküliséget. Munkanélküliség, most jelen pillanatban 12-en vannak, és már a revolunisták, vagyis a forradalmárok, azok már többen támogatnak bennünket, mint a royalisták. De ezt majd ugye az a lényeg, hogy addig húzzuk ki ezt, ameddig ők nem állnak készen a forradalomra. Ha addig ki tudjuk húzni, akkor onnantól kezdve jöhet a forradalom, és akkor át tudunk lépni az új korszakba. És ugye általában a Tropico 6-ban én most már úgy körülbelül 100 óra játék után azt szoktam tapasztalni, hogy mindig az nagyon fontos, hogy ne csak a kötelező házi feladatokat csináld meg, hanem gondolkodj előre. Például, hogyha itt vesszük, hogy miből lehetne nagy pénzt leakasztani, az első korszakban jellemzően a rumból lehet, és hát most ezt meg fogom építeni, ezt a szeszfőzdét. Ez lehet rögtön magas prioritású, építsétek meg gyorsan. Akkor utána megnézzük, hogy miből lehet előállítani ezt, de én azt hiszem, hogy talán pont kukoricából. Amiből pedig van, ugye itt be lehet például lőni azt, hogy egy pillanat, hogy helyi fogyasztásra vagy engedélyezzük, vagy sem. Ez nyilván mindig a termeléstől függ. A korona újabb kereskedelmi utat szeretne, hogy teljesítsük. Hát van nekünk egy aktív kereskedelmi utunk, ez most így fél úton van, szerintem ez teljesülni fog. Ha nem, akkor majd ezzel a kávéval, ha nem, akkor majd kioldunk egy másikat, ami kisebb, mert ugye ez a közepes kereskedelmi út. És akkor közben rájöttem a dolognak a nyitjára, ami pedig az lesz, hogy itt lesz majd ez a mesterséges, most nem fogom megvenni, de ez a mesterséges korallzátony. És ezt kell majd megépíteni valahova, ez a küldetésnek az egyik fő célja. Na, még 2 hónap, és 15 nap, és jön a hajó. Aha. És akkor ide, akkor rosszul mondtam, nem a kukoricából csinálják, hanem a cukorból.
azon mázlink van, hogy pont itt El Presidente palotájával szemben van cukorültetvény, ami azt jelenti, hogy akkor, hogyha itt ezt sikerül fölépíteni, igazából szerintem toljátok meg, akkor már tudni fogunk rummal is kereskedni. Nem kell feltétlenül kereskedő utat kioldani ahhoz, hogy tudják kereskedni. Ez nagyon fontos dolog. Tehát most például, hogy itt van bent a kukorica és az igazgyöngy, ezeket mind el fogják majd adni, amikor megjön a hajó. Itt most 1630 bevételre számítunk, de hogyha te pluszban aláírsz egy kereskedelmi szerződést, akkor azzal még extra profitot kaphatsz, illetve adott esetben jobb lehet a viszonyod azzal a frakcióval, népcsoporttal és így tovább. A játékban, ahogyan egyre megyünk előre a különböző korokban, úgy lesz egyre több frakció, akiknek az igényeit ki kell elégíteni. A modern korban konkrétan már 8, és ott már nem is frakciók, hanem ugye idegen népek lesznek. Megint jönnek kalózok, de nem fogunk azért ennyire kétségbe esni tőle, mert hogy van nekünk most már ilyen erődünk, akik majd ezt meg fogják oldani. Ide pedig akkor légy szíves, építsél föl egy bunkhouse-t. Most már nincsenek olyan helyek, amik ilyen kis shelterök lennének, pontosabban sekek lennének, a shelter az az óvóhely, tehát nincsenek olyan helyek, amik nyomornegyedek lennének, egész pöpec már, a mi kis városunk. Egyébként ez a rum előbb is eszembe juthatott volna, mert ezzel lehet igazából nagy pénzt leakasztani. Tehát, hogyha megnézzük a különböző árakat, és azt mondom, hogy rangsoroljuk őket, akkor 9200 a rum, és még az igaz gyöngy is csak 7500, de mondjuk ez azért nem olyan rossz, mert akkor ez azt jelenti, hogy esetleg ezt lehetne növelni, ez nem is olyan sok pénz. Amikor így megváltozik a zene, akkor jön a támadás. Szerintem most lesz meg a kávés küldetés, vagy majdnem. Na, hadd nézzelek. Még mindig nem. Na nem baj, akkor aláírunk egy másik szerződést gyorsba. Méghozzá, hát akár mondjuk egy ilyet is lehet, mert ez úgy sincsen. Igen, ezek az export, ezek pedig az import szerződések, erre azért érdemes figyelni. Ez mehet, és akár egyébként itt a rummal is alá lehet írni egy ilyen szerződést. Jó. Majd akkor, hogyha a kávésat teljesítettük. Na, hol vannak ezek a kalózok? Mert folyamatosan zenélget a dolog. Aha. Na, megálljatok. És ráadásul ezt le is rombolták. Mert miért ne? Jó. Termeljünk kukoricát. Vannak ismétlődő küldetések egyébként abszolút. Most viszont kaptunk pénzt, és ráadásul még 10 000 aranyat is zsákmányoltak. Építsünk 2 residential buildinget, jó, az menni fog. És akkor már jöhet ilyen country house is. Jó, hát úgy lassan egyébként úgy csökkengetnek nekik az életerőjük. Építünk ide még egy ilyet, úgy gyorsan. És akkor most mindjárt gyorsabban fogják őket lőni, remélhetőleg. Egyet már lepuffantottak nekik. Jó, így szerintem majd lassan el fognak ezek fogyni. És jobbat nem tudok, hogy nem tudjuk kivezényelni a katonákat. Jó, most ennek mentek neki, de ezzel ne essünk kétségbe. Ezt meg úgyis újraépítem. Ez nem kerül nekem annyiba. Tehettek egy szívességet, de jó nagyot. Jó, közben pedig akkor válasszunk egy missziót.
jöhet még pénz. Mert múltkor is olyan jó kis 10 000 pénz, az elég sokat jelent, hogy ennyit szereztetek. Jó, szerintem előbb-utóbb csak ki fogjuk tudni őket nyírni. Okozza ez a fejfájás, de legalább a pénzünk így rendben van. Aha, szépen akkor ide bementek a katonák, és akkor most már talán rendben leszünk, igen. Még ő is megy ott, és akkor lassan meg tudunk szabadulni ezektől. Hát igen, ez szép, hogy 2 tornyot is le kellett helyezni. Közben megvan ez az Advanced Boat Service. Mi közül tudunk még választani? A büntetőkolóniát az semmiképpen sem. Ezt sem. Hát ennek nem nagyon örülnének. A cirkuszmódnak sem. De ez viszont jó. Ez a tengerészeti támogatás, ami 20%-kal fogja növelni minden víz mellett található és partmenti épületnek a hatékonyságát. Jó, közben meg most már őket is ki fogják lőni. Köszöntöm az új nézőket közben, és a Twitchhez egyébként tartozik egy YouTube oldal is, Andrew City Life néven találjátok meg azt is. Közben a katonákat is gyorsan kilőjük. Most már közel 200 videóval a gazdasági, stratégiai és városépítő játékok köréből. Jó, őket akkor sikerült semlegesítenünk, és amivel viszont még mindenképpen adós vagyok, hogy a koronának meg kéne hosszabbítani itt a mandátumát, mert ez a 2 év 6 hónap, ez már nem túlságosan acélos. Nézzük csak. De a következő alkalommal már meg lesz a kávés küldetés, és utána pedig majd lassan ez is. Nos, hát termelünk cukrot, csak nekem az a problémám, hogy valahogyan ide nem jut. Pedig ez úgy jó lenne, mert a rum az egy nagyon értékes dolog. Az a legértékesebb ebben a korszakban. Na jó, most már teszik be. Ugye az a baj, hogy nem mindig dolgoznak ezek. Tehát van egy ilyen ciklusuk, valamikor olyan kedvük van, hogy dolgoznak, valamikor olyan pedig, hogy nem. Ugye mediterrán munkatempó, megint támadnak a kalauzok. Most már kezd elegem lenni. De nem baj, most meg lesz ez a küldetés, ki tudjuk terjeszteni a koronánál a mandátumunkat. És most pedig ezt a rumos részt szemelték ki. Ja, de most csak igaz gyöngyöt vitt el. Ó, mert nem volt kukorica. Itt jönnek. Elvileg, ugye ezt előbb le kell, hogy nyomják, és akkor fognak tudni majd ezzel itt valamit kezdeni. Jó van, már lövik is őket. Ez jó. Baromi sok mindenre kell figyelni. Hogy fogjuk tudni mit kiterjeszteni a mandátumunkat? Még kávét kéne termelni. És akkor azzal lennénk meg. De itt most persze nem termelnek semmit se. Jó, ezt meg fogjuk oldani viszonylag simán. Így akkor nincsen veszélybe a rumfeldolgozónk, vagyis a szeszlepárló. Ez itt van, és aláírtam egy szerződést a kukoricával kapcsolatosan. Jó, hát elvileg, hogyha jön a hajó, akkor a kukoricás szerződés az meg lesz. 2 hónap és 5 nap. Körülbelül 2 hónap. Szerintem akkor ez elvileg sinán lesz, mert most már azért eléggé fogyadin van az időnk. 8% a support. Azt úgy, hogy? Mi a probléma? A healthcare, az a probléma. Mindjárt ez is meg lesz, de az a 8% az nagyon-nagyon kevés. Lehet, hogy nem örülnek annak, hogy
Én ilyeneket építettem. Klinik. De ezt majd csak később lehet építeni. Jó, először építsünk egy ilyet, egy fűszerest, hogy legalább ez meg legyen. Igen, most jelzett, hogy kifogy a mandátumunk, de most meg tudjuk hosszabbítani. Jó, most megint 3 év. Most már megint nagyobb a supportunk, csak a pénzünk nem túlságosan sok, de ezt gyorsan föl fogják építeni. Igen, most jöhetnek még revolunisták, és akkor majd szereznek valahonnét nekünk pénzt is, remélhetőleg. Hát, de pénzt kellett volna inkább, hogy szerezzetek, gyerekek. Nem baj, menjetek tovább, és akkor hát, ha sikerül a dolog. Most elkezdik berakodni ezeket a dolgokat, remélhetőleg, meg majd ugye ezt is föl kéne tölteni. Mert hát kaja sincsen, empty in stock, de akkor azt viszont valószínűleg, hogy meg importálni fogják, jó. Aláírunk a koronával még egy rumos szerződést, de nem importálni kéne, hanem exportálni, mert 10%-kal több az export ára, mint az importé. Ezt javítsátok ki. Persze ez is pénzbe kerül. Itt akkor jöhetnek a külföldi munkások, mert máskülönben nem fogunk tudni ezzel érvényesülni. Most mentett rá a játék. Most nekem csak az a kérdésem, hogy miért nem hordjátok be ide a rumot. Az nagyon fontos lenne. Mert ha rumot tudnánk exportálni, abból pénz is lenne. El prezidente. Ma, most már jó. Most már viszi oda. Ez azért jó, mert ebből lesz nekünk pénzünk, nem is kevés. Berakodja szépen a rumot, és így már azért rögtön egy combosabb pénzre számíthatunk, plusz valószínűleg akkor sikerül a koronával még egy szerződést sikeresen lebonyolítani. Itt vannak munkások, itt hívtunk külföldről. Mi a helyzet úgy általában a népességgel? Sokat nem növekedett, viszont igen. Itt ezzel nekik problémájuk van, de ezzel egyelőre nem tudok mit csinálni. A többi az úgy nagyjából rendben lenne, és általánosságban véve 36% a boldogság, az kevés. 20 üres álláshely van, na, erre egyébként nagyon kell figyelni a Tropikóban, hogy nehogy az legyen, hogy ilyen problémák vannak. Hát nem túl sokat kaptunk belőle sajnos. Egy 10 000-rel megtolhatnák az arcunkat. Ide biztos, hogy építeni fogok valamit, mert kéne ide ember. Mert is a magas prioritás. És kéne még valami olyan, amivel ki lehet terjeszteni a mandátumot. More. Még egy export trade route-ot, hogyha tudjuk teljesíteni. Hát ez már majdnem egyébként. Jó lett volna. Nézzük, mire vágynak ezek. Ez import, nekem csak az exportok kellenének. Export. Hát vágynak cukorra is, csak ugye azzal ugye az a probléma, hogy akkor nem tudunk más termelni. Mit van? Itt ananász, meg gyapot. Itt lenne ananász ültetvény, csak hely nincsen. Ez egy bődület probléma most itt ebben a játékban, hogy nincsen hely semminek se. Akkor menjünk így. Nem termelnek még erre se leget. Na még egy. Építsünk egy kápolnát, de azt már építettünk. Nem baj, építsünk még egyet, ugye? Mert ez a baj egyébként, hogyha egyet építek, akkor nem úgy veszi, mint hogyha. Most ide megépítek még egyet, persze. Csak ezzel már anyagilag nagyon gatya lesz minden is. Ha már sikerülne ezt a kávés küldetést megcsinálni, az már jó lenne.
Azt mondja, most a rumot fogunk, kukoricát fogunk, de a kukorica meg nem kell nekik, persze. Most mit kell teljesíteni? Export, még mindig exportálni akarnak. Hát akkor aláírunk egy ilyen rumosat, és az viszont meg is lesz. Te pedig itt akkor ananászt fogunk termeszteni. Majd abból is lesz valami. A mandátumunk az még szépen ki fog terjedni, odáig nincs is baj. Amivel baj van, az a pénz. Viva la revolución! Together, Governor Zhu Ai and the people will turn... Jó, jöhetnek a revolunisták, 60%. Most gyorsan teljesítjük ezt a küldetést is. Jó, meghosszabbítottuk. Most már csak a pénzzel kéne valamit kezdeni, de nagyon. Ezt lehet deaktiválni, mert ebben semmi értelme nincsen föntartani. Megint támadnak a kalózok a változatosság kedvéért, de most a pénzt kéne leginkább helyre pakolászni. Még vannak ilyen sekkek, amik nem jók, hogy itt vannak. Igen, úgy tűnik, hogy túl sokan jöttek. Ami abból a szempontból nem baj, hogy viszont akkor most fognak rendesen dolgozni. Itt majd a guard towerök, ezeket le fogják puffantani. De még nem látom, hol van a kalózhajó, de majd megjön. Mindjárt meg lesz a Treasure Huntnak az eredménye is. Pénzt hozzatok, léci. 75% a támogatottság, ez jó, és a revolunistáknak elég nagy a támogatottsága. Valamennyi pénzmagot is kaptunk, lassan indul be a dolog. Természetesen a kalózok azt pont ezt szemelték ki, de még nem látom, hogy hol van a kalózhajó. Itt. De most ugyanazt fogjuk eljátszani, mint az előbb, hogy ők ide fognak jönni. Ja, és küldött nekünk a korona 6000 segéd. Ez pont jól jött. Viva la revolution! Yes. The main goal is the revolution, actually. And now we kill all of the pirates. Jó, most viszont nagyobb pénzre fogunk számítani, és az azt jelenti, hogy sikerülni fog végre ezt a küldetést is megcsinálni. Közben van még egy, jó, ez is nagyon jó, és még egy. Hát ez elégesen ismétlődőek a küldetések, de nem baj. Nem baj, jó lesz nekünk ez így is. Sikerült ezt megcsinálni. Terjesszük ki a mandátumokat. Most már van egyébként rendesen pénzünk. Ezeknek kakuk. És akkor azt kéne így lassan elkezdeni, hogy először kioldani ezt a blueprintet, és aztán majd megépítjük, de majd csak akkor, hogyha lesz rá pénzünk. Mi a helyzet munkaerő fronton? 1 munkanélküli, 4 üres állás és 7 család fedél nélkül. De még elfér. Most már a rummal lehet majd kereskedni, és akkor pénzt is tudunk szerezni. Hogy állnak ezek a szerencsétlenek? Nem nagyon hoztak semmit, mi? Tudjátok mit? Most egyelőre ezt hozzatok. Nem kell nekem más, csak pénz. Ja, hogy igen, hogy blueprintet megszerezték a cirkuszhoz, hát az se rossz, mert akkor nem kell arra költeni, de a pénz, mint tudjuk, azért jobban jön. I like money. Who doesn't like money? Who doesn't like money in Spanish? Que no quieres dinero? And I don't know in Italian because I only speak in English and hablo un poco español. Valamit számíthatunk. Quien no quiere dinero? Quien? Sí, claro. Muy bien. Okay. Tell me in Italian, maybe similar in Spanish. A chi non piace il denaro? A chi non piace il denaro. Not similar. Guisto. Na, akkor most már
csak azzal ne legyen problémánk. Pénz, pénz, pénz. Az kell. Money, money, money. Denaro. Denaro is money in Italian. Dinero in Spanish. Nézzük még egy kutatást. Ez nem olyan rossz. Már gondolni kell a jövő időre is. Minden egyes polgártól és turistától 5 pénzt fogunk kapni, akik a szigetünkre látogatnak, de ez 5%-kal csökkenti a hajóknak a sebességét. Ez azt jelenti, hogy ki tudunk oldani egy aktív rútot. Oké. Hát jöhet megint egy ilyen rumos, de csak szerényen, mert eléggé gatyán vagyunk. Azt ugyan, hogy mi a bánatnak fogunk itt termelni, ananászt azt nem tudom, de mondjuk akár ez a sugar, dohány, dohány, ez jó. Most nem mondott komolyan, hogy építsek még egy izét. Hiszem talán, hogy meg lehet egyébként trükközni ezt a dolgot, hogy a rúfeldolgozóval. De lehet, hogy akkor ezt úgy kéne csinálni, hogy először is ezt így megváltoztatjuk, és akkor majd mindjárt kiderül, hogy mit tudunk ezzel kezdeni. Jó, ez megvan. Viva la Revolution. És megint nagy a támogatottságunk, és akkor termeljetek ilyet, és hát ha akkor már lesz annyi, hogy tudtok rendesen rumot nyomatni. Mert az a baj ezzel, hogy it is really expensive. Korona megint küldött nekünk segít. Hát, ezt a mesterséges szigetet nagyon föl kéne már építeni. Pénz meg nincsen. Kirántana a szószból, hogyha a kalózok tudják tenni a dolgukat. 4000 pénzt fogunk kapni, better than nothing. Sőt, még többet is kaptunk. Jó, ez jó, plusz még a korona is segített nekünk, ez jó. Na, csappassuk azt a mesterséges szigetet. Itt van a mesterséges sziget. Azt kéne megnézni, hogy lehetőleg ne legyen nagyon szennyezett. És akkor ezt ide építem, hogy a bunker közelébe legyen, pontosabban az erőd közelében. Nehogy ezzel problémánk legyen. Szerencsére egyébként a korona az rendszeresen küld valóban segítséget, hogyha arról van szó. Úgyhogy ebből a szempontból egyébként egy jó dolog. És akkor ezen a mesterséges szigettel lehet majd mindenféle jó dolgot építeni. Közben építsünk még egy kocsmát. Hát építsünk kocsmát. Korona megint küldhetne valami segélyt. Lassan fölépítik ezt is. És akkor itt a mesterséges sziget. És erre kéne akkor fölépíteni először ezt a gyöngyhalászatot. Aha, tehát hogy az van, hogy akkor itt van 3 darab ilyen hely, és erre lehet majd fölépítkezni. Jó. Várjuk meg, míg bejön a pénz. Most ez már tényleg nem sok. Plusz még a korona, nem, a korona most nem küldött semmit. Úgy gondolta, hogy tettek egy szívességet. Nem, ő ugye azt akarná, hogy ilyen lepárlót csináljak, és az a baj, hogy addig nem is fog más feladatot adni, amíg én ezt meg nem csinálom. Természetesen megint nem pénzt szereztek, hanem a színházat oldották ki, amit tök jó, de valahogy mégsem. Pénzt szerezzetek, apa, nekem pénzt. Mert abból tudok bármit is csinálni. Marginary, but. Hogy állunk ezekkel a revolunistákkal? Ugye, hogy 60, 74, 27 a royalisták, és egy idő után pedig el kell majd szakadni tőlük. Egy idő után. Ez pedig jó lenne, hogyha minél előbb meg tudna valósulni.
attól tartok, hogy muszáj lesz megépíteni ezt a rumfeldolgozót, és akkor ide kéne még egy rezidentábót. Hát igazából, hogyha ezt akarjuk, akkor át tudjuk ide helyezni, és akkor tulajdonképpen már ezzel is megvagyunk. 2000 mindjárt meg lesz, csak még egy helyet kell nekünk beépíteni, és hát az akár egyébként, akár még egy ilyen residentál boat is lehet. És akkor megvagyunk, akkor fullos a mesterséges szigetünk. Kaptunk 4000 segélyt a koronától, és nagyon jó, 6000-et fogunk kapni. Ez azért nagyon jó, mert akkor lehet, hogy ezt a rumfeldolgozó üzemet meg tudom építeni, bár az is lehet, hogy egyébként lehet megtrükközni a játékot, mindjárt megnézzük, mert volt már rá példa, hogy tudniillik nem megépítem, csak áthelyezem, és akkor minthogyha még, de nem fogja engedni. Kis trükkös, nem úgy működik az, hogy áthelyezem. Akkor most itt eltapsoltam feleslegesen 2005-öt. Not nice. Nem baj. Ez viszont most itt teljesült. És akkor 24 hónappal fog meghosszabbodni abban az esetben a mandátumunk, hogyha sikerül egy kereskedelmi utat kioldani igazgyöngyökből, illetve kagylókból. A szépséghibája a dolognak, hogy 70%-os mínusz van az árakra, tehát inkább ezzel veszíteni fogunk, mint nyerni. Ez nem túlságosan jó. De hát muszáj lesz mindenképpen. Milyen szép ez a mesterséges sziget. Na mennyi bevételünk van? 3000 körül. 3000. Egy picit több is lehetne. Ennyi futott be. Dologba. Igen, mert nem túlságosan jól adják ezeket a dolgokat, viszont már elkezdődött, legalább ez. Ja, és akkor itt van arra lehetőség, hogy fele részben kagylót is termeljünk, akkor éljünk most ezzel a lehetőséggel, és most majd a pénzt fogom kérni mindenképpen a forradalmároktól, mert már csak 2 évünk van, és kb. 1000-es fenntartási költséggel számolunk. Kemény a dolog. 2000 pénz. Na hát most, hogyha tudnátok pénzt szerezni, az iszonyat jó lenne, mert akkor ki tudnám terjeszteni a mandátumomat a koronánál. Ez a para, de hogyha tudunk szerezni, akkor ha tudunk még szerezni pénzt, akkor meg fogjuk tudni építeni. Ja, hát nem kéne, hogy helyi fogyasztásra engedélyezzük ezt. Szó sincsen róla, szó se lehet róla. Ez mind megy a koronának, gyerekek. Aha, közben meg akkor bekapjuk itt a támadást. Na most elvileg ez pont benne van itt a rádiuszban. Isten a korona. Tök jó, mert akkor most megépítjük a második rumfeldolgozót, de nagyon gyorsan. High priority-ben, és akkor kiterjesztjük a működésünket. Nagyon nem tudok mit csinálni. Itt el fog fogyni a pénz, tehát mese nincsen, de mondjuk azért kapni fogunk valamennyit. Jó, hülyék, megint csak a izét szerezték, a blueprintet a Baskerthez. Hát az semmit, nem ezt kéne. Gyerekek. Nem ezt kéne. Nem így kéne. Igen, tudom. I must say I'm glad. Nesze. És megint 3
évvel vagyunk, megint jönnek ezek a kis fostalicskák, de elvileg itt is még azért meg kell küzdeniük velük, csak hát pénzünk nincsen. Az nagyon nincsen, most a pénz, amit kapni fogunk, az jó lesz. Ma megint egy kocsmát akarnak. Build a tavern again. Unbelievable, hey! Ezt legalább el tudjuk hárítani. Szépen a toronyból puffantják le őket. Gyorsba fogják kinyírni. Jó, szerintem hát ezt le lehet addig állítani, mert hogy úgysem fogunk tudni termelni semmit, és ez is kiürült, mert most itt is tettek rá, hogy bemenjenek dolgozni. Jó, ez meg fog oldódni. Itt viszont jó sok bevételre számíthatunk 1 hónap 5 napon belül. Most szépen bemegyünk a mínuszba. Igen. Közben elhárítottuk a vészt, és most jön a hajócska, amely hajócska akkor hozni fogja nekünk a cuccot, pontosabban a pénzt. Alapvetően most akkor nem is tudunk semmit építeni, de ez mindjárt változni fog. Jó, most megkapjuk a pénzt. Itt van, hogy mennyit fogunk kapni. 8000-et? Aha. És akkor, hogyha 8000-ből levonom az 3004-et, plusz a fenntartási költségeket, akkor így ennyit fogunk ezzel nyerni. Igazából nem ártott volna más szigetre is beterjeszkedni, most már mindegy. Új feladat. Ez ugyanaz, hogy egy export utat toljunk végig nekik. Most megnézem, hogy állunk. Ez az igaz gyöngy, ez mindjárt meg lesz, azzal ki tudjuk terjeszteni megint a mandátumunkat. Igazából a pénz a legnagyobb probléma, de Tropikóban mindig a pénz. Hát ugye ez, hogy indulunk egy ilyen szép pénzzel, és utána mindig vannak ilyen váratlan kiadások, hogy éppen megtámadnak, éppen a koronának van valami hasfájása, és így tovább. Viszont, hogyha be tudják nekem szállítani, ha be tudják szállítani ezt, akkor már jó lesz. Itt még ezt nem tudjuk. Ők azok, akik azért felelnek, hogy az építkezések legyenek rendben, ők pedig azok, akik azért felelnek, hogy a különböző termékeket, így például az igaz gyöngyöt is beszállítsák, de most még hoztak nekünk igaz gyöngyöt. Ez nagyon jó, mert hogy már csak 440 kell ahhoz, hogy ez meglegyen. És itt 2 legyet is lehet ütni egy csapásra, mert ugye ezzel 18 hónappal, másfél évvel lehet ezt kiterjeszteni, ha pedig sikerül mind a 2-t elvégezni, akkor még további 2 évvel. De most egyelőre a 18 hónap, ami reális. Jó, kaptunk a koronától egy kis támogatást, akkor ez azért jó, mert építhetünk még egy kocsmát, és jönni fog itt a pénz is, hát legalábbis valamennyi. Pont nem lesz meg még a igaz gyöngyös küldetés. A legközelebbi alkalommal szerintem már igen, csak elég lassan termelnek, kaptunk valamennyi pénzt, Viva la Revolution, és legyen egy kicsit nagyobb a támogatottságunk, közben már ennyien vagyunk. És ez pedig itt, hogyha ezt nézzük, igen, 1140, és még kell akkor 110, az mindjárt meg lesz, na hát ez a nehezebb történés. Ez a nehezebb történés, de utána, hogyha ez megvan, akkor itt át fogunk állni teljesen arra, hogy kagylók is legyenek, mert egyébként ezek a fő küldetések. Tehát ez fontos, hogy ne veszítsük el a játékot, de hogy előbbre tudjunk haladni, ezek a fő küldetések. Jöhet még egy bunkhouse,
ide elprezidentének. Érdekes, annak ellenére van rum, hogy itt mindenki fogyott, de pedig itt kéne, hogy termeljetek. Ja, és egyébként, ha legközelebb építek kocsmát, akkor azt már ide kell. Majd most erre jöttem rá. De nézzük, 66, meg 24, és 2 hónap múlva jön a hajó. Hát reméljük a legjobbakat. Jó, ez meg lesz. Ez meg lesz, különösen, hogyha addig visszaérnek ezek a szerencsétlenek. Jó. 10 000 pénzbe! Nagyon jó, fú. Na már most egy kicsit nyugodtabb vagyok, legalábbis egyelőre. Na, most még az kéne, hogy szépen ide. Tudti, hogy nem úgy fogtok visszaérni, de pont még így, mindjárt meg lesz. Igen, jó. Oké, kiterjesztjük a mandátumunkat. Ez az egyik már megvan, és akkor most jön a másik, igen. És akkor most jöhet a másik. Jó, innentől kezdve, itt is lehet. Jó, innentől kezdve akkor lehet ezeket is termelni. Jó, a revolunisták megint kukoricát akarnak. Mik ezek, disznók, hogy állandóan kukoricát zabálnak? Jó, most a pénzünk az végre jó, most megint támadnak a kalózok, és most ezt szemelték itt ki. Hát, ezt elvileg le is fogják rombolni, kivéve ha azt mondom, hogy meg az anyukádat. És akkor majd mindjárt meglátjuk, hogy királykodtok. Szépen megvárjuk, míg bemennek az emberkék, és akkor meg lehet őket védeni. Ezek szerencsére nem olyan drágák, de úgy látom egyébként, hogy akkor kelleni fog még külső segítség. Nagyon meg kell gondolni ebben a játékban egyébként, hogy mit építesz, mennyit, és mire költöd a pénzt. Azt észrevettem már ezen a közepes fokozaton is. 4000 pénzt fogunk kapni, 98 kagylót értékesítünk a koronának. Közben egyébként szerintem akár majd lehetne még egy kereskedelmi utat kioldani. Igazából ez mehet is a koronával, mert úgyis előbb-utóbb a kereskedelmi útért fognak könyörögni. 20%-kal magasabb az ára a kukoricának, ez jó. És most úgy állunk kagylóból, mert most ez az egyik legfontosabb, hogy 285-öt értékesítettünk, most még 273-at, ez még nem egyhamar lesz, mire ez meg fog valósulni. De most meg legyen szépen termelik, és nem használhatjátok föl helyi szinten. Minden menjen exportra. Majd úgyis, ha sikerül megteremteni, akkor majd a revolúciónnal majd alakítunk valamit. Megint 10 000 alatt van a pénzünk, de nem probléma. Igen, itt még mit hozol nekünk? Ja, ez csak ez sima tropikós, meg ilyen 19 éves. Origin Italy. Wealth poor. Education, jó. Jó, lesz pénzünk ebből is, mi majdnem 6000-et kapunk belőle. És újabb küldetés. Ó, a korona azt szeretné, hogy bizonyos forradalmárokat börtönözzünk be, legyen egy dungeonünk, és azáltal pedig ugye meghosszabbodna a mandátumunk. Hát én ezt nem feltétlen szeretném,
Úgyhogy akár ezt meg is lehet várni, míg lejár. Most azért érdemes azt megnézni, hogy hogyan állunk. A royalisták körében 53%-on, a revolunisták körében, a forradalmárok közében 57%-on, és 109 rólunk a korona véleménye, tehát ha 109-ről lemegyünk mondjuk 104-re, nem fog probléma történni. Tehát ez akkor így lement, igen, 103-ra, jó, de ez nem para, mert nem akarom a revolunistákat bebörtönözni, közben pedig sikerült ezeket is elhárítani. Már a rumfeldolgozó is működik. Igazából azt is megpróbálhatnátok, gyerekek, hogy lootoltok nekem egy kis cukrot. Ami nem biztos, hogy cukrot fognak, mert az is lehet, hogy kókuszdiót vagy gyapotot, de ezek is jók, sőt, hogyha itt mondjuk akár kávét, akár aranyat, az is működhet. Jó, akkor ilyen felváltva beteszegetem őket. Jó, és mindjárt kész az 1000 termelés. 11 000 fölött van a pénzünk, nem olyan rossz. Viva la revolución! Our revolution is as yet only marginally glorious, Jó, but jöhet még revolunista, de mikor leszünk készen a forradalomra? Ez egy jó kérdés. A küldetéssel úgy állunk, hogy most vagyunk ilyen nagyjából a harmadánál, 564, az 1500-ból ezt kéne elérni. És akkor tudjuk majd 24 hónappal meghosszabbítani a mandátumunkat. Az már 2 év, elég jó. Nos, food for all people, mandatory siesta, urban development, ezek mind baromi drágák, úgyhogy ezeket nem fogjuk most kioldani. Igen, ez is drága. Most inkább nem ugrálok a pénzzel, annak is örülök, hogy van valamennyi. Hogy álltok itt. Dolgoznak, és itt is dolgoznak. Ez szerintem körülbelül még egy ilyen 3-4 forduló, mire azt mondhatjuk, hogy meg lesz ez a kagylós küldetés. Közben persze az igaz gyöngyök is mehetnek, azzal nincsen semmi probléma. Valószínűleg a korona majd úgyis adni fog egy küldetést. Most ez viszonylag szerényebb volt. De a koronával még egy küldetés sikerült most teljesíteni, pontosabban még egy kereskedelmi utat. Mi az, amire vágynának? Például rumra. Jó. Rumot azt mindenképpen kaphattok, 20%-kal többet hajlandóak fizetni. Ugye így nagyobb lenne a bevétel is, pontosabban a profit tartalom, hát a bónusz az itt a profit tartalmat jelenti, de sokkal lassabban jönne össze. El kéne kezdeni még valamit, például mondjuk ez a logging camp, ez jó lehet, mondjuk ide, hogy legalább már valami fánk legyen. Excuse me. Igen, pontosan ez kell nekünk, hogy ki tudjuk terjeszteni a mandátumunkat. Amihez pedig akkor majd rumot kell értékesíteni. Elvileg akár ez már meg is lehetne. Itt van, jó, 290, ez bőven meg lesz. Akkor még 18 hónapot kapunk. Kalózok megint támadnak. Ebben már semmi újdonság nincsen. Igaz gyöngyök. Nekem a kagylót termeljétek, gyerekek. Itt van 193. Itt meg pont semmi. De szerintem majd előbb-utóbb ez is menni fog. Lehet, hogy kéne még egy ilyen kagylós történetet. Ugye egyébként ez is a játéknak az egyik nyitja, hogy minél több ipari üzemed van, annál jobban tudsz terjeszkedni,
és annál több profitot remélhetsz. Csak ugye észszerűen kell eldönteni, hogy mi az, amitől te profitot remélsz. Ugye itt van például egyébként ez a Fisherman Wolves is, amivel halat lehet majd szerezni. 8 darab munkanélkülünk van, és 4 darab hajléktalanunk. Jó. Akkor... ez túl nagy. Akkor maradjunk a gyöngyhalászatnál. Itt van. Hoppá! Oksa. És oksa. Mert high priority-re. You complete the loot raid, és ez is, hát gyakorlatilag folyamatosan lootolunk, vagyis ez azt jelenti, hogy kalózkodunk valahonnét, szerzünk. Ezt a lootot nem is lehet jó magyarul mondani. Loot. Zsákmányolunk, na, ez, zsákmányolunk, és jó sok pénzt is fogunk kapni. Ha pedig ez is be tud indulni, akkor már abból is tudunk majd valamit szerezni. Nem. Még egy bunkhouse ide jöhet. És ha legközebb kocsma lesz, vagy ide építem, vagy ide. Na. And it is a nice per drivers. Csak már megint támadnak kis rohadékok, de most ezt meg fogjátok szívni, mert itt nagyon be vannak tornyokkal védve a dolgok. Jó. Korona segéd küldött, ki tudjuk terjeszteni a mandátumunkat, tök jó. Lootoljatok közben, gyerekek, de ez a 4% ez nagyon-nagyon alacsonyka. Itt már ezek pusztulnak, hál' Istennek. Mondjuk egyébként itt mindegy. Rájöttem egyébként, hogy itt még mindegy, mert itt még nincsenek választások. Tehát itt még nem arról van szó, hogy választanak, hanem én vagyok az uralkodó, és kész. És itt is lehet. És menjen a selfish. I am not selfish, but like shellfish. Ott tartunk, hogy 1056, 1500-nak kell, hogy összejöjjön. Hát, jó. Most már mindjárt ott vagyunk. Jó. Sikerült valamit kiszedniük. Most ez lesz, amit majd lootolni fognak, és az lesz majd a forradalmároknak olyan nagyon jó. Remélhetőleg. Na, kapjatok már valami olyasmit, amivel egy kicsit jobb kedvetek van. Hát akár mondjuk ez egy kocsma is lehetne. Most nem tudom egyelőre, még igen, ez a cirkusz, ez jó, csak nagyon nagy. Nem, most még egyelőre nem. Még egyelőre nem bölcs előrelátással vagyunk. Legalábbis próbálunk. És itt van a kagylós történet, a selfishes. Na, ez bejön, és ha még egy ilyen bejön, akkor leszünk jók. A korona szempontjából is. Ezt lehetne, ezt a planket, csak ugye ezzel az a baj, hogy itt csak ő mit fog termelni? Ő fát fog termelni, és ezt kéne a fűrészüzembe feldolgozni, de a fűrészüzem meg drága. Jó, akkor még várunk egy picit. Ezt sikerülne addig behozni, csak olyan kis tetvarekek vagytok, akkor hát kókuszunk nincsen, viszont ez van. Ja, meg van ilyen lags is, de az nagyon sokára fog összejönni. Jó, maradjunk egy ilyenben, akkor
20%-kal többért tudják értékesíteni. És ha most visszaértek volna, már meg is lenne ez a küldetés. Ez ittene. Ráadásul akkor kétszeresen is meg lenne, de nem baj. De pont mintha visszaértek volna, nem? Ez igaz gyöngy, és ez is igaz gyöngy, viszont most jó sokat fogunk kapni. Jó. Legalább ez is valami, és még kaptunk igaz gyöngyöt, de most 5 hónap múlva jön majd csak a hajó. És ezt kéne elérni, 150 kagyló és meg vagyunk. Ezzel a résszel. Viva la revolution! És szerintem mindjárt visszajönnek és lootolnak valamit. Jöhet ez. Igazából mindegyiket ki lehet fejleszteni, mert pénzbe nem kerül. Odaadom sorban. Ez elég szerény. Most 0%-os a támogatottságunk. Jó, ha ez megvan, akkor rendben is leszünk. De mi a tüdő történt, ami miatt ennyire nem akarnak támogatni? Azért ez érdekelne. De majd fölugrik mindjárt, hogyha ezt kéne még, hogy beszerezzétek, és akkor, ha ez megvan, akkor már sima liba. Igen, selfish, 100. Mennyi kell? Még 110. Na még hozzatok. 417. Jó, ezzel már meg leszünk. 1 hónap, 16 nap. És ezzel most jó ki fogjuk tudni tolni a koronánál a mandátumunkat, mert ez egyszerre 2 dolgot is fog jelenteni, 2 küldetést is fogunk teljesíteni. Ami nem egy hátrány. Most végzik a missziót, vagy kókuszt, vagy cukrot, vagy gyapjút fogunk kapni. Igen, a gyapotot meg a gyapjút mindig összekeverem, a Kattont meg a Vult. Itt a kicsi hajócska. És akkor szépen begyűjti nekünk. Az árukat. Ezzel akkor most kiterjesztődik 24 nappal, és még 24 hónappal, még 18 hónappal, és akkor ez lesz a következő küldetés, hogy tovább tudjunk fejlődni a világháborúk korába, hogy tudnilik legyen egy lighthouse-unk, vagyis világítótornyunk, és legalább 12 hónapig ezt a zavaró fényeket, confusing lightot tartsuk aktívnak. Na nézzük akkor, lighthouse. Itt van, igen. Hát először is meg kell venni a blueprintet, az még egy dolog, és ez egy unique building, tehát majd ide kell építeni. De mielőtt még ez bekövetkezik, azelőtt még várjunk, hogy legyen pénzünk. Mert hogyha nincsen pénzünk, akkor nem fogunk tudni tovább haladni, és no pláne, ugye az is a probléma, hogy ezt a 3-4%-os támogatottságot, ezt jó lenne valahogyan fölfele tornászni, mert hogyha átlépünk a világháborúk korában, leszakadunk a koronától, akkor viszont már az lesz a probléma, hogy onnantól kezdve már választások vannak, és akkor ez a 4 meg 1%-os támogatottság, ez automatikusan a játék végét jelentheti egy választás esetén. Tehát sokféleképpen el lehet veszteni a játékot. Most ez az 5 év, 6 hónap, ez nagyon barátságos, ráadásul majd úgyis jönnek még új dolgok, amikkel lehet sáfárkodni. Például azt mondanám, hogy a kávét azt nyugodtan alá lehet írni. Dohányt sem ártana egyébként termelni, de meglátjuk, egyelőre a kávé. Most arra várnék, hogy rumot is tudjunk nekik exportálni. Jó, most akkor erre gyűjtögetnek, és akkor ez lesz a következő. Most már tényleg valamit tudnak majd lootolni, ami jó lenne. Itt látszik mindig, hogy mit szemeltek ki maguknak, hát ezt eléggé
beszívtátok, gyerekek, mert 2 darab ilyen torony is van a közelben. Jó, és a pénz sem lesz rossz, úgy látom. Legalábbis el fog menni 2 cukorral. Jó. More, Governor, more. Hoho. Up to it. Azt akarja, hogy tenorrit építsünk, ugye ez a bőrfeldolgozó üzem lenne, csak ugye a bőrfeldolgozó üzem az egyrésztről szennyezettséget termel, másrésztről kelleni fog bőrfeldolgozó üzemnek bőr. Na most az, hogy én valahova le tudjam tenni azt, amiből bőr lesz, mondjuk ide le lehet rakni. Az is csak valami. Itt van, igen, ez a hides, ez. És mondjuk 82%, de olyan ronda, hogy ez így beépül ide a közepébe. Jó, hát akkor így. Egyszer. És akkor majd lesz bőrfeldolgozó üzem is. Ugye ez a lényeg egyébként ennek a játéknak, hogy egyre több ilyen nyersanyaggal, illetve főként feldolgozott termékkel kell rendelkezni. Jó. Lehet high priority. És majd ezt is itt meg lehet védeni high priority-ben. Egyébként lehet, hogy aha, már most többen jönnek, már 2 a kalózok. És ott jön a második ilyen különítmény, ami pedig a másikat szemeltek ki. Az a szerencsé egyébként, hogy 2 ilyen tornyunk van. Gyorsan le fogják nyomni őket. Csak nekünk a pénzre lenne szükség, változatlanul. Jó, szerintem most nyugodtan át lehet állni, itt akár 2-nél is, hogy inkább igaz gyöngyöt termeljenek. Közben azért megnézem, hogy alakul, de igen, az igaz gyöngynek majdnem 3-szoros az ára a kagylóhoz képest. Akkor mindenképpen maradjunk az igaz gyöngynél. Jó, ez sikerülni fog lenyomni, de ez csak az egyik. Itt van még a másik, ez a problémásabb történet. De csak azért, mert tulajdonképpen ugyanazt tudja, csak... De itt lövik, meg szerintem ez 2 helyről fogja kapni majd az áldást. Egészen közelbe mentek. Nem is tudok rá kattintani, de... Itt van, jó van, nem baj, ezt le fognak nyomni titeket. Abból ne is csináljunk problémát. Jó, a korona megint küldött segélyt. Ez azért jó, mert akkor meg tudjuk építeni a lighthouse-t. Mondjuk úgy. Ide. Na jó, hát te már itt elfogysz. És this is the lighthouse. Jó. Akkor most az kéne, hogy confusing light, tehát mindenfajta ellenséges egységet 50% eséllyel fog megzavarni, hogy esélyesebb lesz, hogy visszafordulnak, mint hogy támadjanak, és még jönnek. Egyen, most erre kíváncsi leszek, hogy ez sikerül-e megváltoztatni. Most megint be fogunk menni a mínuszba, bár nem biztos, csak nagyon valószínű. De akkor nem is ide kellett volna építeni, hanem ide. Mindegy. Most már az a lényeg, hogy 12 hónapig ezt föntartjuk, és akkor léphetünk tovább a világháborúk korába. Ezek a tornyok elég jól állják a sarat amúgy. Aha, most már van husi is. A husi az mehet helyi fogyasztásra egyelőre. Most jónak néz ki, plusz még 4 évünk van a koronánál, az bőven elég lesz. Védelemnél, amíg nincsen katonaság, addig ez egy hasznos dolog, hogyha mindenhova tornyokat építünk, és akkor most már csak 7 hónap, és léphetünk a világháborúk korába. De most már egyébként permanensen támadnak, hihetetlen. Mindegy. Most ezt szemelték ki maguknak. Ideje lesz itt elszakadni a koronától és átlépni a világháborúk korába. Még 6 hónap. Hol fognak partra szállni?
Na mit kérjünk? Jó. 3% ez nem egy túlságosan. És mind a hármat zsákmányoltak. Ez viszont azért jó, mert akkor most a rumtermelést azt 1000-rel föl lehet nyomatni. És itt nem fogtok labdába rúgni, kisfiaim. Nem túl sokat ér ebből a szempontból ez a Lighthouse, mit nem mondjak. 10.000 pénz, és 1 hónap, és megvan ez a küldetés, és fejlődhetünk a világháború korába. Jó, ezeket kinyírták, és most nagyon sok bevételre számíthatunk, Excellent work, if I may say so. That taught them a lesson. mert hogy sok rumot tudunk majd szerezni. Jó, jöhetünk a világháború korába, vagyunk itt. Ugye itt az a lényeg a világháború korában, hogy 2 nagyhatalom között kell egyensúlyozni. A kommandókkal lehet majd gerillákat küldeni, illetve megvédeni attól, hogy támadjanak. Erősebb ellenségek fognak támadni, illetve 4 különböző politikai frakció is bejön a városba, akik között kell egyensúlyozni. Választanunk kell, hogy mi legyen a szavazási jog, vagy mindenki szavazhat, vagy csak a vagyonosabbak szavazhatnak, vagy nyílt csalásos szavazást tartunk, tehát hogy csalhatunk, jó? Legyen az, hogy egyelőre mindenki, és hát gyakorlatilag mi egy pacifista állam lennénk, de azért én nem mondom, hogy feltétlenül az összes katonai épületet meg leállítanám, úgyhogy inkább maradjunk itt a milíciánál, és akkor ezt így confirm change. És hogyha lesz nekünk egy ilyen yacht shipyardunk, és egy ilyen tropitanikunk, akkor tudunk fejlődni a hidegháború korába. Jó, most akkor már eljött az ideje annak, hogy boldoggá tegyük az emberkéket. Ez pedig úgy, hogy építünk egy ilyen klinikát. Ez nagyon-nagyon fog kelleni nekik. Most az a szerencse, közben már ugye változott, ilyen kis autók lettek, teherautók a lovaskocsik helyett, és nézzük a 2 frakciót, ugye 2 nagyhatalom van. A 2 nagyhatalom az úgy fog kinézni, hogy azok a nácik, és a nyugati hatalmak, hát itt USA-tól kezdve mindenki tulajdonképpen benne van ebben a buliban. A nácik olajat szeretnének, dohányt és fegyvereket, az USA pedig hajót, gyapotot, aranyat, illetve vannak még itt ezek a pirates, amik mondjuk a mitet szeretné, és vannak a más országok, többek között például Mexikó, aki például cigarettát importálna nekünk. De az most nekünk nem kell. Azt kéne kitalálni, hogy hogyan lehet másik szigetre terjeszkedni. És az valószínűleg, hogy ez a sziget lesz. És ehhez pedig... igen, ez kell nekünk ide. Ez a landing, rotate, 1. Igen. Remember, loose lips might sink ships, so tighten your lips with a Tropican-made spanner. You won't regret it. Hú, na nézzük ezt a supportot. Azt mondja, hogy 57% még nem döntött el, hogy engem támogat-e, és 43%. No, pirates, it is just trading partners. Most kaptunk jócskán pénzt, ez jó. Igen, ez nagyon jó, hogy ennyi
cukrot sikerült zsákmányolni. Yacht Shipyard. Na nézzük akkor. A Yacht Shipyard az... az úgy lesz, hogy itt lesz. Az nagyon drága. Ez nagyon-nagyon drága. Ez combos, 12.500, maga a blueprint is, 25.000 pénz és 40 energia is kell hozzá, és van még ugye ez a Tropitanic, itt van Floating Restaurant, igen, Tropitanic, ez igazából nem kerül semmibe, de az kell, hogy a Yacht Shipyardnál rakjuk le, tehát a 2 az egybe fog tartozni, és 8000 a blueprintnek a kioldása. Jó, hát ez szép kihívás, nem is biztos, hogy mind fogjuk ma teljesíteni, viszont ezt a 0%-ot ezt valahogyan föl kéne tornászni. Hát legfeljebb, hogyha úgy van, akkor majd megöletek pár embert. Végülis én vagyok el prezidenttel. Jó. Nézzük meg, mire lesz szükségünk. Tehát halra is mindenképpen egyébként, de dohány az mindenképpen jól jöhet, és ide mondjuk ez. És utána majd a cigigyár is kell, de az majd még egy következő kör lesz. Most az a szerencse, hogy ebből, hogy egy ideig jól tudjuk a rumot termelni, ez jó lesz nekünk. Innentől kezdve viszont a koronától már nem fogunk segélyt kapni, sajnos. Azt szeretné, hogy ilyen Teamster Office-t építsünk, ami ahhoz fog kelleni, hogy a munkások, méghozzá azok a munkások, akik beszállítják a termékeket a kikötőbe, azokból legyenek többen. Jó, most szép pénzt kaptunk, ez nagyon-nagyon jó, úgyhogy akkor jöhet is ez a Teamster Office. Szerintem akár nyugodtan jöhet ide is, mert akkor itt közelebb lesznek majd a leendő ültetvényekhez, és könnyen lehet, hogy itt meg én mindent ki fogok pakolni. Na hát igen, itt vannak. Hát ezek a nácik, ilyen nagyon egyszerűen, hogyha fogalmazzuk, egy import küldetést kell velük végrehajtani, valami olyat, ami olcsó. És az nagyon fontos, hogy mind a kettővel jobban legyünk, mert ha mind a kettővel jobban tudunk lenni, akkor nem fognak megtámadni. Például mondjuk ez nekünk akár jó is lehet, hogy egy kis kókuszt importáljunk, utána meg majd úgyis eladjuk. Vagy mondjuk, amiből esetleg hasznunk is származna, de nincsen olyan. Még esetleg ez a kávé lenne, ami esetleg olyan. 3800, 2004, hol vagy? Nem, itt vagy. 1650, jó, szerintem ez a lehető legegyszerűbb oldalából fogjuk meg. Hát sajnos most már vége ennek a nagy cukor áradatnak. Ezt pedig akkor szerintem át is lehetne telepíteni. Mennyivel jobban néz ki ez itt? Sokkal többet tudunk termelni. Oké. A broker azt mondja, hogy termeljünk ananászt is, akkor ilyen 1000 pénzt fogunk kapni, de ez a pénz, ez körülbelül az, ami a brokernek a pénze, és ezt lehet a svájci bankszámlára, titkos svájci bankszámlára is utalni, illetve lehet az, hogy például valakiknél jobban álljunk. Ez a Teamster Office, ez szerintem menni fog, mindjárt kész is van, és szerintem a ház az majd lehet, de ez a Flophouse egyébként még jobb, sőt az apartment meg még jobb. És akkor, hogyha itt fölfele terjeszkedünk, akkor itt már majd lehet szenet is termelni. Hát igen, végül is.
Na, mindjárt készen van ez is. Sajnos ki is fogyott ez a dolog. Sikerült. Hát, most viszont lehet, hogy a pénzt választom. Most a pénzt fogom választani, mert abból nem állunk olyan jó. Megint lootoltak 1000 kávét, 1600 kukoricát és 200 aranyat. Ezt már majd akkor tudjuk értékesíteni. Mikor lesznek a választások? Csak úgy kérdezem. A legrosszabbul itt állunk azoknál, akik vallásosak, a legjobban pedig a militaristáknál. Ugye ez a 4 frakció, akik között kell egyensúlyozni, és mindegyiknek megvan egyébként az az épület, amit a legjobban szeret. Na, én azt gondolom egyébként, hogy azért állunk ilyen csehül, mert itt a vallási frakciónál vagyunk nagyon rosszul, akkor viszont azt kéne, hogy kapnak még legalább ilyesmit, egy kápolnát, de most viszont itt is ez egy azért eléggé törékeny egyensúly, tehát vigyázni kell arra, hogy nehogy túl építkezzük magunkat, pontosabban, hogy nehogy elépítsük ezeket a dolgokat, mert most például a bőrből hát nagyon csekély pénzt fogunk kapni, ezt azért jó lenne földolgozni, gyerekek. Jó. Ezt már áttelepítettem? Nem, ezt még nem telepítettem át, de most akkor ez szerintem mehet le, viszont kivéve, hogyha én ezt megváltoztatom, hát megváltoztathatom, csak olyan sokat nem érek vele. Mi az, amiben gazdagabb lenne? Semmiben. Jó, akkor így. Ezt viszont szerintem mehetsz a levesbe. Cica. Ez nem. Ez így nem, és akkor kéne egy tannerit tolagatni. A 3% ez brutál alacsony. Innét szép nyerni. És akkor jöjjön nektek még ide egy kocsma is, az sosem árt egyébként. De mondjuk így közvetlenül ide. Szerintem még egy picit toljuk a játékot, aztán el is engedjük, mert eléggé hosszadalmas, amit kell itt csinálni, de mindenképpen lesz folytatása a dolognak. Igen, és egyébként most is küldenek nekünk segélyt, hogyha valakikkel nagyon jóban vagyunk, akkor küldenek, akár az Axis, azok a nácik, de igazából a keresztesek, illetve akár a szövetségesek tudnak, ugye Allies and Axis a kettő, és mind a kettőnek meg kell felelni. De most nem vagyunk rosszban velük egyébként. És egyébként itt, hogyha van broker pénzünk, akkor azt át lehet váltani különböző dolgokra. Dollárokra is, tudásra is, azon pontokra, ami a kalózkodáshoz kell, illetve magasabban képzett migránsokra. Valamit ki lehetne oldani, akár egy korai választást is, hát azt nem szeretném. Jó. Ananászt kéne termelni. 3 munkanélkülünk van. Közben ez itt fölépült. I think it is nice. És akkor az ananász, ja igen, ezt majdnem elfelejtettem, igen, a kókusz az is jól jön, hogyha van, és az ananász, az pedig, ugye nem mindegy, hogy hova építjük, de itt például egészen jó lesz ez, mondjuk így ide, hogy a broker bácsi is elégedett legyen, és még pont be is fér az út. Pénzünk az lesz, az nem para, a támogatottságunk az, ami... Aha. Szépen ez kigyulladt, igen.
Erre mondtam, hogy ilyenkor jönnek a váratlan események, amiket nem szeretünk, és akkor még ezt meg is kéne építeni. És ezt nem fogjuk tudni megépíteni, csak hogyha majd kapunk pénzt. Hogyha ide jössz, akkor viszont meg fogom tudni építeni. Megint kaptunk valahonnét pénzt, nem tudom, hogy honnét, de most megint kapunk. Moksa, és akkor most. Hova a túróba fog ez elférni? Ez költözik. Meg majd a rumfeldolgozó is költözni fog, és akkor úgy építem meg, hogy ide. Fire station, itt vagy-e? Hát ezt most gyorsan meg kéne. Meg tudjátok gyorsan építeni? Itt pedig ezt még lehet. Ó, legyen egy vámirodánk, és azzal a vallásosaknál lehetne jobban állni. Hát praktikusan, hát mondjuk akkor már más is volt, mint katolikus. Reformátusok is voltak, vámiroda Custom House. Ez meg fogja növelni az export árakat. Viszont most egyelőre még szerencsére megint már jobb bevételre számíthatunk. Egyelőre még ezt építsétek fel, hogy ezzel ne legyen gond, és akkor kimennek és eloltják. Utána pedig, hogyha itt megkaptuk a pénzeket, most ez megvan. Jó. Mit válasszunk? A 2000 pénzt, vagy azt, hogy egy random blueprint? Tehát egy random blueprintet, csak nem írtak ki, hogy melyiket kaptuk. És hogyan állunk a nagyhatalmaknál? Még azért azt kérdezném. Az egyáltalán nem mindegy. Jó. Aha, a náciknál állunk jobban, az 63, és a szövetségeseknél csak 50. Jó. Akkor viszont inkább a szövetségesekkel üzleteljünk. Ja, de ez pont a szövetségesek. Jó, akkor így 61 és 55 lesz. Jó. Aláírunk egy ilyen szerződést. Igaz, hogy még nincsen bányánk, de ez mindjárt változni fog. Itt. Ez pedig vas. Vas és szén található. És akkor ki fognak ezek rajzani. Úgy remélhetőleg. És eloltják ezt a dolgot itt. Szerintem mindjárt ki fognak oda menni, csak már itt is van, végre. Oltsátok csak a tüzet. Szerintem teljesen kiégett, úgyhogy ezt úgyis újra kell építeni. Jó, kapunk jó sok pénzt. Már elég sokfajta termék van. Kioldjuk a Custom House-nak a blueprintjét egyszer. És megkapjuk a pénzt. A 9000-et. Azt mondja, hogy állítsuk át az alkotmányt úgy, csak a vagyonosak szavazhassanak. Ez 5000 pénzt fog jelenteni, és 5-tel magasabban fogunk állni a kapitalistáknál is. Jó, csak hát ugye ez nem úgy működik, de lehet jó. Akkor így jó lesz, és akkor álljunk 5-tel magasabban a kapitalistáknál, mert hogy ez fontos, és innentől kezdve nem a pénzeket szabad kérni majd, hanem azt, hogy magasabban álljunk, mert legalább 50%-ot el kell érni, ha nem akarom, hogy kivágjanak a választásokon. Hát ez van. Jöhetnek. Itt mindenkinek van melója.
úgy látom, hogy majdnem, de azért még egy ilyen flophouse az elférhet ide mellé, akár közvetlenül. Ezt át tudjuk tenni akár ide is. Nincsen ebből baj. És akkor majd ide is be lehet építkezni házakkal. Komplex szemlélet. Igen. Hogy áll az ananászos? Még most épül föl. Jöhetett volna egy kis pénz. Nem bántam volna. De már mondjuk egyre többet termelünk, csak még messze van a jótól. Ez az egész. Ezt is át lehet majd tenni. Ezt meg konkrétan le lehet rombolni. Mert akkor ide egy tannery el fog majd férni. Na jó. Presidente, Presidente. do you not have an underling to throw out? Írjunk a nácikkal egy szerződést. Hát figyeljetek, gyerekek, ha már mit tudtok nekem adni? A tej az nem kell, hús se kell, de valami használható dolgot tudnátok adni. Kókuszom is van, ezek még drágák, azok meg pláne drágák, jó. Adhatnátok ti is nekem némi pénzt. Na jó, javítsátok ki. És akkor szerintem én most itt ennél a pontnál ezt el fogom engedni, ezt a dolgot. Izgalmas lesz, de minden esetre akkor most rámentek, és köszönöm szépen mindenkinek a kitartó mai figyelmét. Ez volt a Tropico első részének bemutatása. Folytatjuk. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok, jövő vasárnap újra Twitch.